Sziasztok, gyerekek! Manapság sok szó esik a felelősségről, koronavírus kapcsán is, de hát már azt jóval megelőzően bevezették a kötelező felelősségbiztosítást, és hát a felelősségnek nagyon sokféle ága van, de nem az ilyen hétköznapi gyakorlati élethez kapcsolódó felelősségről szeretnék most elgondolkozni, hanem arról, hogy hát kinek vagyok én felelős? A Jóistennek, ki fölhozza napját jóra-rosszra egyaránt, és esőhével enyhet ad igaznak és hamisnak. Hát akkor kinek vagyok én felelős, hogy a halál közeli élmények között nagyon szépen elmondja a Putnoki Tibi, hogy nem ő ítélkezett, hanem én önmagam fölött. Tehát ennél rettenetesebb dolog nincs, amikor nem hibáztathatok senkit az ítélkezéséért, hanem én magam ítélkezem önmagam fölött, és én magam elől pedig lehetetlen elbújnom. És ugye ezt erősíti az a kifejezés is, hogy felelősség érzet, ugye, ami van, akiben erősebb, van, akiben gyengébb, van, aki elnyomja magába, vagy elsöpri magától. Ettől függetlenül azt sugallja, hogy a felelősség egy szubjektív érzet, és mivel én szubjektum vagyok, ezért az én szabadságomhoz kapcsolódik, és az én szabadságom addig ér, ahol a másiké elkezdődik. Tehát addig lehetek csak felelős, ameddig a másik szabadságát nem lépem át, és akkor csak önmagam maradok. Ezek szerint ez az egyik ugye, gondolati vonal, amerre az ember el tud menni, hogy önmagáért felelős, és ezzel a felelősségének a minimumát és a maximumát is egyszerre elérte. De Hamvas Béla barátunk, ez a nagyszerű, múlt századi gondolkodó, ugye olyan szépen megfogalmazta az egyik könyvében, hogy felelős vagyok mindenkiért, aki nálam gyengébb, ahogy engem is őrizni kell mindenkinek, aki erősebb nálam. És ez már átfogja azt a folyamatot, hogy a teremtés újra visszatalál az eredetéhez, ráadásul egy magasabb szinten minden tékozló fiú visszatér az atyai házba, és addig, ameddig ez meg nem történik, addig mindenki segít mindenkit, és természetesen az erősebb a gyengébbet, noha a gyengébb meg azzal segíti az erősebbet, hogy lehetőséget ad neki, hogy segítsen, és azáltal ő erősebb legyen a szeretetben. Ez egy olyan csodálatos dolog, hogy Hamvas Béla, ez az egyik legnagyszerűbb mondata szerintem. Sziasztok, gyerekek!